Műkörmös körökben egy gyakran felmerülő és visszatérő kérdés, hogy vajon az alapanyagok fel tudnak-e szívódni a körömlemezen keresztül. Eddig csak leginkább tippelgetés ment. Azt ugye eddig is tudtuk, hogy a bőrrel érintkezve az alapanyagok fel tudnak szívódni, ezért is fontos, hogy sose érjen az alapanyag a bőrhöz, főleg, hogyha sérült. De hát ezt oktatáson is így mutatják, úgyhogy igazából nincs kérdés, térjünk vissza a körömlemez sztorira. Na vajon felszívódik-e vagy sem? Hát, hölgyek és urak, van egy jó hírem, képzeljétek el, 2024. februárjában megjelent egy tanulmány egy toxikológiával és farmakológiával foglalkozó nagy nemzetközi szervezet honlapján, ahol hosszasan fejtegetik ezt a kérdést, hogy vajon a műköröm alapanyagok fel tudnak-e szívódni a körömlemezen keresztül. Van itt mindenféle rajz is hozzá, csártok, oszlopdiagramok, számok, betűk, mindenféle isten javaja, kimutatások. Hát elég tömény anyag, megspórolom nektek, a lényeget elmondom, illetve majd prezentálom. Szóval a kérdés az, vajon felszívódik-e az alapanyag, a vegyi anyag a körömlemezen keresztül, vagy sem? Hát akkor én ezt most így prezentálnám egy kicsit szemléletesebben. Tegyük föl, hogy ez itt a köröm, ez meg mondjuk a gél lak. Lássuk, felszívódik-e? A verzió, nem. B verzió, igen, egy kicsit. Mutatom. C verzió, igen, nagyon. Mutatom. No, hát lehet tippelni, de gyorsan lezárom a szavazást. Aki a B verzióra tippelt, az nyert, nagy-nagy taps. A lényeg az, hogy igen, felszívódnak ezek az anyagok, legalábbis részben. Ezt mutatja ki ez a tanulmány, és innentől kezdve ez egy tudományosan alátámasztott tény. Miért érdekes ez? Hát például azért, mert hogy azt tudjuk nagyon jól, hogy az Európai Unióban rendkívül sok olyan vegyi anyag van, amit már betiltottak. Miért? Azért, mert rákkeltő, mutagén, vagy éppen reprodukciót, tehát termékenységet gátló vagy veszélyeztető összetevők, nem játékkategória, kedves hölgyek és urak. Szóval, hogyha egy kozmetikumot az Unióban most szabályosan szeretnének forgalomba hozni, akkor a CPNP rendszerbe be kell regisztrálni. Mi az a CPNP? Benne van egy másik videómban, vagy 100-ban, majd megnézed, ha nem, akkor vagy lehet, hogy már megnézted. A lényeg az, hogy be kell regisztrálni, innentől kezdve, oké, rendben vagyunk. A kérdés az, hogy mi van azokkal a termékekkel, amik nincsenek beregisztrálva a CPNP-be, például harmadik országból, unión kívülről, mondjuk Kínából, távol-keletről érkező termékek, amelyeknek tényleg nyoma sincs ebben a rendszerben. Hát a helyzet az, hogy innentől kezdve nem is ellenőrzött, hogy ők milyen összetevőket tartalmaznak, és minek után most már tudjuk, tudományosan alátámasztott tény, hogy az összetevőknek egy bizonyos része képes felszívódni a körömlemezen keresztül is, hát, hogyha valaki ilyet használ a vendégein, akkor a vendég az nagyjából, mutatom, megszívta.